трудящихся всего мира. Вся жизнь и деятельность великого Сталина является вдохновляющим примером верности ленинизму. A szovjet hatalom, ahogy létrejött, tulajdonképpen attól kezdve elkezdte kiiktatni a társadalomba azokat az embereket, akik vele szembe voltak. A szovjet rendszer nem demokratikus választások alapján jött létre, hanem erőszakos úton, tulajdonképpen egy puccsra jött létre, ezért a hatalmát csak úgy tudja megtartani, hogyha félelemben, terrorban tartja a társadalmat. Aki a rendszer ellen kritikát mondott, azt már gulágra küldték. Ezek a lágerek úgy helyezkednek el, mint egy beteg ember testében fekélyek, teljesen behálózták az egész Szovjetunió területét. 5-600 főtáborhoz 2500-3000 altábor kapcsolódott. Ide bárki bármikor bekerülhetett. Nem véletlen volt a 30-as évektől az a mondás a Szovjetunióban, hogy a Szovjetunióban háromféle ember van, aki volt, aki van és aki lesz lágerben. A Szovjetunió a második világháborút arra használta föl, hogy az ő eszmeiségét, tehát a bolsevik rendszert exportálja a meghódított országok felé. Sztálin világosan megmondta, hogy tulajdonképpen szovjetizálni fogják azokat a területeket, amelyeket elfoglaltak. A szovjet birodalom területe tulajdonképpen a második világháború végétől már nem a Szovjetunió határáig terjedt, hanem addig a határig, ameddig a szovjetek elfoglalták a területeket. Magyarország sem volt szuverén ekkor, hiszen a Szovjetunió határozta meg, hogy mit szabad és mit nem szabad. Nem szabad tűrni, hogy az elmúlt idők itt maradt aljas kiszolgálói még csak kísérletet is tehessenek az új, demokratikus Magyarország tekintélyének és egységének megbontására. Vagy segít a Szovjetunióval együtt a dél-kelet-európai népek felvonulásával felszabadítani ezt a vén korhadt Európát a szocializmus számára. Открытие! Иди сюда! Давай, быстро! Маленький! 17 éves voltam. Fél 8-kor jönnek, 2 orosz katona. A községháza előtt megálltunk, és be kellett menni egy kapun, de nem tele volt. Éjszaka összeszedték, akit el akartak vinni, és tele volt. A saját törvények alapján, a saját országba hurcolják el ezeket az embereket, figyelmen kívül hagyva, hogy más ország területén vannak. A tömeges elhurcolásoknak az általános indoka a szovjetek számára az volt, hogy óriási munkaerőhiány volt, és ezt az ellenséges katonákból és a civilekkel akarták pótolni. Illetve egy megtorlás is volt az ellenséges országok számára, hogy tömegesen hurcolják el nem csak a katonákat, hanem a civileket is. Ugye a gulágra személyes ítéletek alapján viszik az embereket. A GUPFI ezzel szemben, tehát a hadifoglyos internátusi főparancsnokság lágereiben ezzel szemben tömegesen vitték az embereket. Tehát ott nem volt ítélet, ott nem volt lényeges a oda hurcoltak személyi kiléte, hanem a létszám volt a lényeges. A GUPFI rabokat nem ítélték el, ezért őket nem is lehetett rehabilitálni. Azt mondták, hogy egy pár napos munkára lesz szükség csak.
3 napi élelmet vigyünk magunkkal. Márkit József. Azt mondja a bíró nagyon azt mondja, Pirike, valami cukorépát kell menni szedni Tiszalúcra. Tiszalúcra? 1. Cukorrépát most, mikor térdigérő hó van? Hát hülyék ezek, mondom. Itt Magyarországon elterjedt a Málenki robot kifejezés. Azért terjedt el, mert nagyon sokszor a Vörös Hadsereg katonái, vagy az NKVD, tehát a belügyi népbiztonság katonái azt mondták, hogy Tolka Malenka rabota, potom skoro domov. Csak egy kicsi munka, aztán mindjárt mehettek haza. Tudva tudták, hogy nem egy napról, nem 2 napról, nem 2 hétről, hanem több éves szovjetunióbeli kényszermunkáról van szó. Azt tapasztalatot tulajdonképpen, hogy akik nagyon várták a szovjeteket, tehát a baloldaliak, azok közül nagyon sokan álltak be ilyen borzasztó szerepkörbe, hogy így mondjam, hogy a saját honfitársakat árulják be, hogy őket vigyék ki a Szovjetunióba. Még olyan is előfordult, hogy tetszett a háza, és azért küldeti el a Szovjetunióba az egész családot. A trianoni határon kívüli területekről a szomszédos államok a háborús helyzetet kihasználva és a szovjetek munkaerő beszerzési igényét kihasználva ezt az időszakot igyekeztek az ottani magyarságtól való megszabadulásra felhasználni, illetve az etnikai arányok megváltoztatására felhasználni. Ez nagyon jól tetten érhető akár Kolozsvárnál, ahol a hadifoglyok kiegészítés mellett egy kicsit összecsúszik az etnikai tisztogatással, hiszen ugye itt is bizonyítani kellett, hogy miért húzódik el közel 1 hónapra a tordai csata, hiszen alig állt ott néhány magyar és kicsi német erő a szovjet-román haderővel szemben, és közel 1 hónapig tartják ott föl a 4-5-szörös túlerőben lévő szovjet-román erőket. És Kolozsvárra, amikor az elutazások történnek, a szovjetek szövetségesei, ugye a románok, bemennek Kolozsvárra a szovjet haderővel együtt, és ők mondják meg, hogy kiket kell elvinni, és a román házak kapujára kék zsírkötővel ráírják, hogy Casa Romanyasca, vagyis ez román ház, tehát innen ne vigyenek el embereket. És amikor bekerülnek románok a magyarok közé, akkor őket elengedik. És a románok különösen ügyeltek arra, hogy az értelmiségét elvigyék, tehát Kolozsváron. De a legjobban, a leginkább Kárpátaljánál tűnik ki az ottani elhúzolásoknak az etnikai jellege. Azt kellett hirdetniük a helyi hatóság vezetőinek, hogy 3 napos munkára viszik az embereket, tehát egy becsali mese. Kellett regisztráltatnia magát minden egyes 18-tól 50 éves korú férfinak. Megkérdezték, ki milyen nemzetiségű. Aki magát szlováknak, ruszinnak, ukránnak, vagy orosznak, vagy valamilyen más szláv nemzetbe vallotta magát, azok mentesültek a retorziók alól. Őket hazaengedték. Azokat, akik pedig, hogy mondjam, magyarnak vallották magukat, ezeket balra állították, és azokat már is fegyveres kísérettel a szovjet gyűjtőtáborba szállították. A Málenki robot áldozatai a magyarországi dokumentumok alapján, tehát nem visszaemlékezések, hanem dokumentumok alapján 13 évestől 76 évesig terjednek. Döbbenetes a szám. Azt lehet mondani, hogy mintegy 1 millió embert visznek el Szovjetunióba. Három nap múlva gyalog elindítottak. Szerencsére összeestünk az úton, mert térdigérő, meg eddigérő hóban buszkoltunk. Apám jött utánam, de közelembe se jöhetett. Ők 3-an lóháton jöttek, meg mint a csorda. De aki hát nem bírt annyira gyalogolni, mert hát voltak idősek is, betegek is, azok azt kaptak a lókorbáccsal biztatót. Majd mikor Felsőzsócára értünk, kiléptem a sorból, nem vették észre. Úgyhogy én nyugodtan maradhattam volna, mert már a csoport átment a
Bódva, felrobbantott Bódva hídon, fahíd volt. Úgy szaladtam utánuk, mondom, megyek utánuk, mert ha hiányozni fogok, akkor megint jönnek az apámé. Ő meg már 64 éves volt, hát inkább én megyek, mint ő. Na meg hát mentek a két lány és a lánytestvérem, mondom, megyek velük. Bár az egész ország területén folyamatosan viszik el az embereket, de mégis azt lehet tapasztalni, hogy bizonyos területekről jóval több embert visznek el. Ahol a hadműveleti kudarcok érik a szovjeteket, mivel általában nem nagyobb az ellenséges erő, ezért a hadifogói létszámot civilekkel pótolják, hogy ezzel igazolják, hogy hát valóban itt milyen komoly ellenállás volt. Nem véletlen, hogy Budapest-Ostroma február 13-án befejeződik, és még április végéig szedik össze tömegesen az utcáról, az óvajekről, a gyárakból, mindenünnen szedik össze az embereket. Ezen belül volt, ugye 3 fő csoportot lehet megkülönböztetni, a hadifogói létszámkiegészítést, az etnikai tisztogatást, a Kárpát-medencéből civilként elhurcoltaknak a harmadik csoportját képezik azok, akiket német származás indokával internálnak, vagy internátként deportálnak, és itt már nőket is tömegesen visznek el. Tehát az óriás különbség az, hogy itt már nőket, lányokat, 16 éves lányokat is tömegesen visznek el. Magyarországon kívül belekerült ebbe a Románia, Bulgária, Lengyelország, Csehszlovákia, sőt Jugoszlávia. Na most ezekből a térségekből ugye a szövetségesek jóváhagyásával, főleg Churchill támogatásával közel 500 000 embert hurcoltak el, tehát németként. Konkrétan Ónod községnél, akinek a neve R betűre végződött, azt elhurcolták, mondván Hitler neve is R betűre végződik. Tehát, hogy Kádár, Gyükér, Bognár, Pintér, Csiszér, Császár, stb. Ezeket mind elviszik. Mi már gondoltuk, hogy a német nevünk miatt vittek ki bennünket. Oroszok szedtek össze bennünket, orosz kísérlettel mentünk végig, Kápolnáig. Gyalog mentünk végig, mindenhova gyalog mentünk. 15 napi munkára. Szerencsén a Laktagyában, ott már az egész felső vidék ott volt. Rakabasztól Nyíregyházáig. A Málenki robotra történő elhúzolásoknál, akiket hadifogóiként visznek el, először hadifogói gyűjtőtáborba viszik el őket, eleve legyengült, leromlott állapotban kerülnek oda a foglyok, és ott aztán, mint ahogy a legtöbb gyűjtőtáborban Magyarországon, kiüt a flektifus, hastifus vagy a vérhasjárvány. Aki meghal, aki életben van. Ott nincs orvosi ellátás. A szegedi gyűjtőtáborra vonatkozóan a 600 főre létrehozott csillagbörtönben 12 000 hadifoglyót őriztek. Nagyon sokan meghalnak, több ezren meghalnak. Egy egyfős cellába 12, 14 vagy 16 embert bezsúfolnak állva, rájuk zárják az ajtót, és aztán lecsúsznak egymás mellett. 2 hét után úgy egymásra dőltek, 4 hét után már egymáson feküdtek, hiszen tömegesen halnak meg. Pedig ez egy kicsi tábor volt. A Kárpát-medence legnagyobb tábora a ceglédi hadifogói tábor volt. 1945 hóban a ceglédi fogolytáborban 130 000 fő tartózkodott. Döbbenetes az a jelentés, amit a svájci követség írt a gödöllői táborról, hogy idézem, hogy mit írt. Gödöllő közelében hatalmas koncentrációs tábor található, ahol mintegy 40 000 internátot őriznek,
és őket kelet felé, ismeretlen céllal kelet felé deportálják. Tehát koncentrációs tábort írnak, internátakat és deportálást. Vagyis nem hadifolytábort írnak, eleve ez is jelzi, hogy civilek van a többségben. Összességében azt lehet mondani, hogy a szovjet hatalom, illetve az akkori katonai vezető nem arra törekedett, az csak egy külső mutatás volt a szövetségesek felé, hogy mondjam, kiviszik az embereket dolgoztatni, hanem inkább az volt, hogy folyamatosan a természetre bízzák elpusztításukat. Egy emberírtásnak váltak az alanyaival. Naponta 400-500 embert temettek el. Még mozogtak az emberek, de mivel flektifuszosak voltak, leöntötték egy sor mésszel, egy sor gajjal, utána megint halottakat, megint. Tehát naponta lovakkal hordták ki a táborból a halottakat, és ott temették el. Egy kegyetlen népírtás folyt, nem volt se politikailag, se katonailag igazolva, hogy erre szükség lett volna. Csak későbben tudtuk meg aztán, hogy hova is visznek. Mikor már odaérkeztünk Kápolnára, mert a szerelvényeket, vagonokat ma deszkára bepricselik, akkor tudtuk meg, hogy elvisznek Oroszországba. Bevagoníroztak 2000 embert, szerencsel, és indulj. Nem tudtuk hova. Mindenki sírt, kiabált, őrjöngött mindenki, hogy most hová visznek, és én, mint gyerek, hát én is csak meghúzódtam a sarokba. Nem tudtam, hogy elképzelni, hogy most hová visznek, vagy miért visznek. Valaki ott hagyta a gyerekét otthon, valaki más a szüleit síratta. Szóval mindenkinek megvolt a saját baja. Annyira féltem, hogy se kérdezősködni nem mertem, se beszélni, mert hát én voltam, azt lehet mondani, a legfiatalabb talán. Hétig mentünk, szörnyű körülmények között. Hideg, víz nem volt, élelem. Sírtunk, meg énekeltünk, meg imádkoztunk.
60-an voltunk egy vagonba. Elmentünk ugye Románián keresztül, Kolozsvár, Nagyszeben, Brassó, Újtodi szoroson mentünk át, lementünk Ploestig, Ploesten fölmentünk Adjutba. 2000-en voltunk a szerelvényen. Egész úton enni, inni nem kaptunk. A szomjúságot azt meg tudtuk oldani úgy, hogy én is a nővéremékkel együtt fennfeküdtünk a felső pricsen, és ott volt egy kis ablak, egy kis négyszögletes ablak, de be volt hálózva, de annyira kitágítottam, hogy ki tudjak nyúlni, hogy a vagon tetejéről a havat kapartam össze. WC-nek kivágva a padló alja. Ott lehetett WC-zni. Most vegyesen voltunk, lányok, fiúk, emberek, asszonyok. A Guthrie szerelvényekből nagyon sokszor sokan megszöknek. Méghozzá úgy szöknek meg, hogy fölszedik a vagon alját, és amikor lassan ment a szerelvény még hegynek föl, akkor a sinek közé szép lassan leereszkedtek az emberek. Akiket elkapnak, azokat iszonyatosan megverik, aztán agyonlövik, és végighúzzák a szerelvény mellett, hogy lássák, hogy így járnak azok, akik megszöknek, vagy kiteszik oda kiterítve, és ott végig vonultatják a szerelvénynek a rabjait, hogy majd lássák, hogy jár az, aki megpróbál megszökni a vagonból. Újfehértón elszöktek, akik vizet vettek, és ezért egy másik kúton egy néni képgyerekkel, 4-5 évessel gyúrósúrzva jött a kútra vízért. Felkapták, a 2 gyerek ott maradt, bedobták a vagonba. Szállították az emberek a dohányt. 14 éves fiával le a szekérről, ott maradt a ló minden be a vagonba. Aztán tovább, ez minden faluban, mindenfelé így szedték össze a jó népet. Darab-darab, nem volt mese. Úgy értesítették a családtagokat, hogy hova viszik őket, vagy hogy mi történt velük, hogy útközben hát kis cédulakra ráírták a nevüket, meg hogy most merrefele viszik őket, és a forgalmasabb helyeken eldobálták ezeket a kis cetliket, ezek az úgynevezett szélposták, és ezeket gyerekek, idős asszonyok, férfiak összeszedték, és az a döbbenetes és csodálatos, hogy olyan összetartás volt akkor a magyar nemzetben, hogy ezeknek a leveleknek kb. 90%-a célba ért, annak ellenére, hogy nem postán adták föl, hanem kézről kézre odaadták és eljutották a címzettekhez. Akiket civilként elhurcolnak és hadifogói státuszba viszik el, azoknél kb. 25%-os a halálozás. Tehát 25%-uk, akiket fogságba vettek, elsér a Szovjetunió céltáborban. Elértünk Kijevbe. Ott egy teljes napot álltunk. Ott kaptunk Kijevbe egy veder lencsét, száraz lencsét. De hát se tüzelő, se víz, nem tudtuk megfőzni, ott maradt.
Amikor megérkeztünk a tetthelyre, a nép ordított, hogy fúj nyemci, fúj nyemci, fúj nyemecki. Akkor a vasút alatt igaz, van ez az apró kő, olyan kőzáport kaptunk, hogy a csomagokat tartottuk magunk elejébe, hogy meg ne kövezzenek. Akkor oda jönnek emberek, helyi emberek, és lesöprik a vagon aljáról a penészes kenyereket, a morzsákat, és azt megeszik, és akkor rádőlnek, hogy hát hova jöttek ők? Milyen szegénység van itt, hogyha még ezt is, amit ők ott hagytak, még azt is lesöprik és megeszik. Akik a lágeren kívül éltek, tehát a idézőjelben szabad emberek, tehát akik nem a lágeren belül voltak, azok is épp úgy foglyok voltak, magának a szovjet rendszernek a foglyai voltak, az elnyomott, kizsákmányolt foglyai voltak, akik szintén a túlélésért küzdöttek. A szovjetunióbeli táborok többfélék voltak, de jellemzően nyomorúságos helyzetű épületek voltak, épületegyüttesek. Legalább 2 szeres szöges drótkerítés volt, köztük ugye fölgerebészik a területet, tehát hogy lássák, hogy a szökés történik, hogy milyen irányba, kb. Hány lábnyom van, hányan szökhettek meg. És őrtornyok voltak a láger különböző sarkain, fényszorok voltak, és az őrtornyokban pedig ugye hát PPS dobtáros géppisztollyal lévő őrök voltak. Végre odaért a vonat egy táborhoz. Kiabálták, hogy ide fogunk venni. Oda kiértünk sötétedésre, és éjjel 3 óráig -30 fokban kint voltunk, mert a németeket még nem rakták ki a táborból. Akkor kirakták és bezúdítottak hajnal 3-ra, mindenki összeesett. Egy fél napig nem tudtak, a padlón feküdtünk sorba, és abban ott voltunk 2 napig, ott hömpörögtünk, hogy éledjünk, melegedjünk. Sokan meghaltak közülünk. Vertek, ütöttek, vertek bennünket, hogy ne hajtsanak be. Le kellett vetközni, levettük a ruhát, beakasztották a fertőtlenítőbe, ilyen melegbe. Másik oldalán mentünk ki, folyt ránk a víz, és kaptuk szárazon. Először jött egy borbély, aki megnézte a fejünket,
és levágta a hajunkat szépen kopaszra, akinek tetője volt, hát mindenkinek volt. Megborotvált mindenütt, úgy képzelj el. Ez is, szóval beszélni lehet, de érezni. Utána 2 nap múlva sorba állítottak, megmondták, hogy minket kiadott a magyar állam, mert mi vagyunk a fasiszták, az ellenségek, gyerekek, fiatalok, öregek. 100 ember volt 10 méteres szobába, ami 10 méter volt a hossza, 3,5 méter volt a szélessége. Hát meg volt a prics 2 méter, ott volt még 1,5 méter, de ott meg volt egyetlen egy tákolt széldeszkából asztal, ennyi volt a bútorzat, semmi más. Alattunk meg, alánk meg semmi, csak a görcsös deszkán feküdtünk éjjelenként. Hát egy telet úgy teleltünk ki, hogy nem volt fűtés. Egyszer volt 40 fok 3 napig, -40. De a 25-30 az állandóan. Na meg még az erős szél, ott mindig fújt a szél. Hát a saját ruhánk volt még addigra. Később, mikor ma elkopott a saját ruhánk, adtak ilyen rongyos fufajkát, használt fufajkát adtak mindenkinek, meg ilyen vászonruhát adtak, akinek elkopott a ruhája, mert elszakadt. Nekem is a bakancs elkopott, bakancsba mentem ki, aztán adtak kalocskit. Öntött gumibú volt ilyen bokáig érő. Nyáron csúszkált benne a lábunk, mert izzadt, télen meg becsavartuk. Általában zsákot tudtunk szerezni, azt becsavartuk, azt arra húztuk a kalosnyit. Hat órakor keltünk, aztán volt a sorakozó, az oroszok összegyűjtötték és elvittek a bányába. Takarítottuk, hogy tudjanak sínpart lefektetni. Ott voltunk lányok, férfiak, nők, meg volt velünk 3 orosz, aki tanított bennünket. De hát még akkor beszélni nem tudtunk egy szót se. Amikor meg robbantott, kiabált a bárisnya, hogy csikáj paligy bude. A robbantós kisasszony. De hát még nem tudtuk, hogy mit kiabál.
Az oroszok elhúzódtak, még ott maradtunk, ott a szénfal mellett. Úgyhogy a szénnel együtt sepert bennünket. Nekem akkor lőtte ki a dobhártyámat. Én 1 évig fúrós lettem, akkor kezdtük hajtani a frontot. Egy front 150 méter hosszú, és a 150 méter hosszút azt először ki kellett szedni, úgy, mint a föld alatt, mikor ment a vakond. – 16 órát dolgoztam egy szuszra, mindig. Az meg úgy nézett ki, hogy térdepelve, bár csak 80 centi volt a szénréteg, a fejet lehajtva, térdepelve, azon a éles szénszemcséken. A térdemen már a térdkalács már a fehér térdkalács volt. De egy szénszemcsét sikerült megmenteni. Itt van valahol egy fekete szén. Ha meghalt valaki, letéptük róla a ruhát, azért, hogy legyen folt a térdünkre, mert új ruhát nem kaptunk, csak egy évbe egyszer. A 6 év alatt dolgoztam kőbányába, földbányába, téglagyárba, kint a gyárépítésnél, mindenütt, amit csak létezett, minden helyen dolgoztam. Például dolgoztunk a kőbányában. A követ ugye a szabad emberek kirobbantották, de nagy darabokba. És mi azt a nagy köveket még szétzúztuk, vagy ékekkel szétvertük. És jött az autó, és arra kellett fölpakolni. Elvittek jeget vágni a folyón. Ez megint egy olyan munka volt, hogy szépen térden állva kellett fűrészelni, és nagyon vigyázni, hogy az ember bele ne csusszon a vízbe. Elvittek az erdőre fát vágni, egy nagy, hosszú csoport, ötösével összekapaszkodva, két oldalt a katonák, kutyákkal, egy ruha van rajta, semmi több, az a nadrág, alul semmi. Nőlétére valaki, nek nincs alsó neműje, csak az a nadrág. És az a nadrág, amikor kiment oda az erdőre, és kipucolta a fát abból a derékig érő hóból, ugye az rátapad a belső hőtől, kicsit olvad. És ha fázott az ember, érezte, hogy már fázik, oda ment a tűzhöz, akkor ez szépen ráolvadt mind. Tehát ilyen ruhába kellett dolgozni.
a munka százalékának arányába kapták a kenyeret. Általában aki a bányában lent dolgozott, a föld alatt több 100 méter mélyen, az kapott, ma soknak tűnik 1 kiló kenyeret, de ez az a fekete tégla sárkenyér, tehát ez egy vizes, nedves, toklász benne van, tehát valamikor kisebb pergették a szemet ugye a kalászból, hanem a kalász egészében ott benne van, valaki belakad a torkába, és alig tudja kiszedni, meg valakit megfullad, tehát hogy borzasztó dolgok vannak, és azt is írják, hogy akár még a fakérgét is talán beletették, tehát nagyon éhesek voltak, nagyon kevés élelmet kaptak, és tömegesen halnak meg az emberek. Hát az élelem az borzasztó volt. Kenyérhéjat pirítottunk tejának. Ilyen téglalap alakú, fekete kenyerük volt. Baltával lehetett vágni. Azt kaptuk különbözőképpen, 20 zekától kilóig. De hát az a kiló is ennyi volt, mert tiszta sár súlyú volt. A láger közepén volt egy nagy ilyen kályaféleség, lemez volt rajta. Ott melegítettük a kenyeret, a vizet, mint fölaprítottuk, hogy puha legyen. A kenyér meg olyan volt, hogy ilyen, mint a 2 öklöm, de ha ettük, a nyeldeklőnket szúrta, ha meg a WC-re mentünk, akkor meg a végbelünket szúrta. Nagyon sokszor kenyér nélkül maradtam, és mindig imádkoztam, ugye református vallású vagyok, mindig imádkoztam a mindennapi kenyérért. Amikor sikerült, hogy megettem a kenyeremet. Nyáron, ha jöttek, kiúzták a sárgarépát, vagy a karalábét a bányából, vagy valahonnan a munkából haza, majd meghaltak éhen. Oda ment az őröst, a puskatussal rávágott a kezére, így hozták a karját. Favágásból jöttünk haza az erdőről, megtapogattak, hogy nem hozunk valamit haza. És mindegy, hogy mi volt, az egy darab répa. Nagyon jó volt. Ezt nem lehet elfelejteni. Éveken keresztül valaki éhezik. Éveken keresztül valaki nem tud jól lakni. Azt mondja, a sejtjeink éheztek egyszerűen. Tehát a sejtjeink éheztek. Lefogytak, 36-38 kilóra lefogytak, akkor fölküldtük őket, és a konyhán kellett dolgozniuk. És amikor ilyen 41-42 kilóra fölisztak, akkor megint visszavitték őket a bányába. Egy időben annyira lefogytam ott a lágerba, hogy már nem volt jártányi erőm, és az orvos azt mondta, hogy a konyhára kell mennem dolgozni pár hónapot, hogy egy kicsit fölszedjem magam, mert úgy csinálták ott. Hát elmentem a konyhára dolgozni, és ha hiszi, ha nem, 3 napig voltam a konyhán. Azt mondtam, inkább meghalok. Az borzalom, azt, amit ott csináltak. És azt ettük. Ott volt közel a konzervgyár Balháson, teve, kecske vagy bárányhús volt csak. Annak a belsőségét kiszedték a gyárba, és ilyen dömperautó, ami magától ömleszt. Egymás után 8-10 kocsi hozta ezt a belsőséget, oda betolatott, leeresztette, elment. Ezt a belsőséget ettük minden nap. Konyhán esztaig semmi nem volt, hanem az oroszok kaptak ezt a kisonka konzervet Amerikától. Kiukasztottuk a tetejét, drótot kötöttünk rá, az volt az esztaig.
Oda tartottuk, mikor a pover a kanállal belelöttyintette a ziborkalevest, csanállevest, de ottan krumpli, tészta, zsíradék, tejfel, szó se lehetett, semmi nem volt. Egyszer kaptunk félig fagyott, szárított krumplit, de az már olyan büdös volt, megfőzték, de már ezt nem tudta megenni senki. A disznóhúst nem ismerték, csak a lóhúst. Ilyen öreg lovakat vágtak le. Fölaprították, és aztán bevitték a konyhába, ott összedarabolták, és aztán a küles kálsára rátettek egy 3-4 darab húst. Az volt az élelem. Áttettek a betegszobára felcsernek. Életemben injekció nem volt a kezemben. Kezembe adták, tessék, vegyes injekciót. A nagyon betegeket minden. Pincébe raktuk le a meghalt embereket, és sose láttam. Lezártak, egy ilyen verem volt, és menjünk, hogy szoktassanak, hogy én szokjak hozzá a haloshoz. Hát ez egy borzasztó volt, és akkor rám csapták az ajtót, és felült a fekvő halottak közül egy. Hát akkor azt hittem, megőrülök. Ordítottam, kinyitották az ajtót, hát én halottam, de utána újra visszazuhant és meghalt. Szóval ilyenek is voltak. Na aztán itt húztam ki. A 3 évből, 3 hónap kivételével én voltam a Praszka felcser, óriási titulus. Injekciót alig tudtam adni. Nem volt kötszer, nem volt gyógyszer. A sebre Ichtolod nevű szekerkenőcs, mint nálunk a szekérkenőcs, olyat kentünk. Rengeteg, levágták a lábok ujját azért, hogy tudjanak 4 napot pihenni, hogy egy csepp teját igyanak. Mert a betegszobába azt elnevezték kórháznak. Bent a lágerba hánytam, és hogy hánytam, látom, hogy fekete. Mondom Jani bácsinak, úgy hívták a szanitést, mi ez, mit hánytam? Nézi, vér az, fiam, azt mondja. Ó, Jani bácsi, nem mondja már, hát nekem, úgy tudom, piros vérem van. Hát azt mondja, ezt pedig már a gyomorsa megdolgozta, azt mondja. Az egy fekete. Tetyű az bőven volt, meg poloska. Éjjel oda tettük a fejünk mögé a bányászlámpát, hogy világítson, akkor nem támadott annyira poloska. A tetőt ki tudtuk írtani a barakba, de a poloskát azt nem. Úgyhogy nem tudtuk, ha már az embernek a hasán végigment éjszaka a poloska, az ember már éjszaka nem aludt. Úgy égett. Annyi poloska volt, hogy szegény emberek, ahogy jöttek haza a lányok, lefeküdtek a földre, és vízzel körülöntötték magukat, hogy ahogy peregnek le, ott fulladjanak meg, de nem lehetett létezni. A flektifus lehetett, mikor a haldoklott már hűlt kifelé a teten, akkor ment a hagytel a tető, már tudtuk, hogy meg fog halni. Ment a másikra. A halottak ugye dobálták össze-vissza, 18 évesen a hullákat húzgáltuk. Estünk össze, nem volt baj. Vinni kellett oda, ahol boncoltak a medikusok. Azoknak. De sajnos azok között is voltak olyanok, mondom, egy például, hogy én annyira féltem, nem mertem megfogni, hogy a vesét kivette, azt jól arcavágott,
Elzuhantam, összepisiltem magam, felrázolt, az kikacagott. Majdnem a számba dugta a halott vesét. Itt szökés esélytelen volt, hiszen nagyon sok helyen több 100 kilométerre nem volt a közelükben település. Tehát esélyük nem lett volna, hogy megszökjenek. Úgyhogy nagyon sok helyen nem is volt értelme szökésnek, de hát eleve a legtöbb tábor az több ezer kilométerre volt Magyarországtól, és bizony az orosz nyelvet sem bírták úgy, élelmet nem tudtak felhalmozni, mert örültek, hogyha napról napra élnek, tehát esélytelen volt a szökés. Nagyon sokszor azért így is megpróbáltak megszökni emberek. Hey. Hárman próbáltak szökni. Falunbeli is volt egy, mert úgy hagyta itt a feleségét, hogy a felesége 3 nappal előtte szült. A gyerek csinálta nála a nagy honvágyat. Harmadnapra összehívták a szabadnaposokat, félkörbe kellett állni. Ott középen meg csináltak egy kis dobogót, aztán ott verték őket puskatussal. Kettőt agyonütöttek, ezt a Zsócai, ez kibírta. Nyomorék lett, leverték a vesejét, máját. Hadagyött, 2 hétig élt itthon. Elszökött, szerencsétlen, és megmondtam, megfogták valahol, és akkor aláhozták ez alá, a vizes hordó alá, és addig verték, amíg sallagokban nem szakadt a bőre, és csavarta így a korbácsát, és a korbács végébe ilyen bőrbe kő volt. És ahol érte, az meghalt reggelre. Hát sallagokba ment a bőr. Kemeza bácsi mellettem halt meg éjszaka. Jön a tolmács, keljünk fel, mert menni kell dolgozni. Majd én felkelek, összeszedem magam, hát nem nagyon kellett töltözni, mert úgy feküdt mindenki, ahogy ruhába. Ott, mikor nézek vissza, a szája tártva, a szeme nyitva, megfogom a kezét, jéghideg. Délután, mikor visszajöttünk a munkából, ki kellett vinni a temetőbe, a láger hazafele való oldalán volt megadva a temető. De hát minden kő volt. És a Csákányhegyivel tudtunk egy kis lyukat kiszedni annyira, hogy beleültettük az öreget, összehúztuk a lábát, ülve majdnem
Már tavasszal jött az őr, hogy menjünk, takarjuk be a halottat, mert csipkedi a varnyó a térdyét meg a fejét. Húztak egy olyan árkot, amiben csöveket szoktunk itt fektetni, vizes árok. És akkor Pista bácsi, Julis néni, Pannika, Julika, azt se tudjuk ki a kiborja, raktuk össze, jött a tavasszal a dömper, elsimította, bevetették, és nincs tovább. Volt, nincs, nem is tudjuk, hogy hol. Akkor voltak olyanok, hogy injekciót adtak, de nem gyógyulásra, hanem kivégzésre. Azért mondom, nem kellett az ember. Egy deszka volt a latrina, és belebuktak, és szaladtak, hogy praszka meg egy páran, hogy mentsük. És akkor, ahogy tudtuk, szigadjal, valahol olyan volt, hogy azzal kellett húzni. Húztuk ki a latrinából a belefordult szegény embereket, és a kerekmájvába törült le a fekáliáról, és aztán a vízzel mostuk, és még éltek. Elkapták a vérhast, az pusztított, 400-an haltak meg vérhasban. Ott kínlódott, mert az a nagy fájással jár ez a vérhas, csikarta a hasát, orra bukott, ott meg csak 200 deszka volt, amin lehetett ráni, de se kapaszkodó, semmi, csak a 200 deszka. Közte meg bebukott az ember, oda lenn meg a csontkukacok szedték szét. Lekoppasztották azt a kis bőrt róla, a csontok szabad lettek, jött egy nagy eső, az meg azt vitte a csontokat 2-3 kilométerre a bányapatak. Hogy tudott az ember ennyire lealjasodni? Azt a kegyetlenséget, azt nem lehet elfelejteni. Álmaimban most az utóbbi időben sokat előjön, és felugrok, meg felijedek. Holdfényes májusok, hozzátok száll minden álmom, mert ott van az én hazám, ahol lakik az apám. Csak szeretnék hazamenni, csak hazamennék nem soká. Itt minden idegen. Más ég, más táj, más nép. Csak egyszer hazamehetnék. Oly távol, messze van hazám, csak még egyszer láthatnám. Az égbolt felhő, vérholt szellő, mind róla mond mesél.
A legnagyobb gond az volt, hogy az emberek nem tudták majd mikor mennek haza. Még mindig azt mondták, skora pásli domov, tehát hogy mindjárt hazamentek, nem sokára hazamentek, és azt annyiszor mondták, hogy már amikor tényleg hazaengedjük őket, akkor sem hiszik el már. Már mikor a második, harmadik évben mondták, már akkor bosszantó volt, hogy szkordodom, hogy elküldtük az anyjukba őket. Rákosi azt mondja, hogy már 48 a fordulat éve után, illetve fordulat évében pontosabban, az év végén azt mondja, hogy már az összes hadifoglyot hazahoztuk, aki kimaradt a Szovjetunióban, az háborús, bűnös, fasiszta, arra pedig nincs szüksége a népi demokráciának. Ezzel letudták a hadifoly kérdést, és 48 vége után már nem is foglalkoznak hadifoly kérdéssel, és hát amennyit hazaengedek haza, aki kint meghal, azzal nem lesz semmi. Utána se lehet kérdezni, hogy kik haltak meg, hányan haltak meg, név szerint, tehát nem lehet semmit se utána kérdezni. Gulagról 1953-tól tudnak csak hazatérni emberek, hiszen 53-ban meghal március 5-én Sztálin. Meghal Sztálin, akkor engem is hívtak az irodába, hogy mondjam meg, milyen ruhák kellenek, mert haza fogok menni. De hát eltelt még 1-2 hét, és csak nem hívtak, akkor egyszer csak hívtak, és akkor már az állomáson ott állt a szerelvény, már tele volt emberekkel, magyarokkal. Betettek engem is egy vagomba, és akkor úgy levittek Dzseszkazgánba, egy másik lágerba, ahol volt a gyűjtő. Kimentünk a tehervonatokat kimosni, kitakarítani, mert ma Magyarországról vittek ki teheneket Oroszországba. És azokat a vagonokat ki kellett takarítani, és azzal jöttünk haza. Hát ott voltunk 2 hétig, mert még mindig hoztak oda embereket, akkor megint bevagonéroztak, és akkor már jöttünk hazafelé, a határ felé. Kifelé zárt vagonba voltunk, hazafelé már nyitott vagonnal jöttünk. Hazafelé ugye ma arra mentünk, Lengyelország felé. Kárpátoknál jöttünk be, a Vereskei szorosnál. A Kárpátok után harangzúgást hallanak. Könycsordul a szemükbe, és elkezdik énekelni himnuszt. Amikor átjön a szerelvény a határon, akkor leugrálnak a szerelvény, és megcsókolják a földet, hogy végre hazérkeztek. Átjöttünk a magyar határon. Jött az orosz katona, húzgálta az ajtókat, nyitogatták ki. Ugráltak ki a vagonból, csókolták a magyar földet.
amikor 50-től hazaérkeznek az emberek, akkor már kutyás, AVH-sok fogadják őket, és ők leugrálnak a nyitott vagonokba, és akkor rájuk ordítanak, mocskos fasiszták, takarodjatok vissza a vagomba, és rájuk zárják a vagont. Hát hova jöttek ők vissza? Hát végre örültek, hogy megszabadultak a Szovjetunióból, egy másik országba mentek el, és egy egészen más országba tértek vissza. Itt Záhonyba kiszállítottak bennünket csapnál. Puskával így várták a vonatot. A határon vártak minket a magyarok, katonák, ávósok, gorombák voltak. A határhoz érünk, és akkor ez vár bennünket, hogy most nem biztos, hogy hazamegyünk, hanem még lehet, hogy vissza. Hát borzasztó volt. Borzasztó volt. És az, hogy fasisztának, hazaárulónak, aki nem csináltam semmi olyat, hogy elárultam volna a hazámat, építettem a Szovjetuniót ingyen, éhen, tetvesen, rongyosan, és ilyen fogadtatást képzelj el. Mindenütt a borzalom, nem öröm, hanem a fájdalom. Három napig álltunk csapon. Nem? Azt mondták, hogy most vagy visszamegyünk, vagy valahogy ki tudja, mi lesz. Jöttünk Debrecenbe, 3 napig ácsorogtunk, még bebírtak fogadni a laktanyába. De itten fertőtlenítőbe kellett menni először, levetkezni csupaszra mindenkinek, átmenni a fürdőn, a másik oldalon meg, ahol kimentünk, ott osztottak ilyen foltozott katonaruhákat, meg inget, gatyát. Akkor megérkeztünk Nyíregyházára. A Nyíregyháza mellett van a Sóstó fürdő, és ott vannak ilyen pavilonok, és ide a pavilonokba elszállásoltak bennünket. Hát most akkor azért vagyunk ott, hogy jön a bizottság Budapestről, és mindenkit megvizsgálnak egészségügyileg, és mindenhogyan megvizsgálják az embereket, kikérdezik, és itt kapjuk a bizonyítványt, és mehetünk haza. Debrecenbe kaptunk meg aztán az eltávozási papírt. Kaptuk a levelet, meg 5 forintot. 5. Az volt a útra való. Amikor hazajöttem, voltam 42 kilós. Annyira lefogytam. A jó kaja mellett. Nagyon sokan leírják, hogy pályaudvaron ott vannak, vagy a faluba hazamentek, és várták már, mert Máramarosszigetről küldhettek haza levelet, hogy ők hazérkeznek, és kimennek, és a kocsival el akar menni, és mondják, hogy édesapám vagy édesanyám, én vagyok az, és a szülők nem ismerik fel a saját gyerekeiket. Tehát annyira le vannak fogyva, olyan borzasztó állapotban vannak, hogy nem ismerik meg a saját gyerekeiket. Édesanyám, ahogy meglátott, abban a pillanatban elájult, összeesett. Úgy hoztuk haza. 68 kilóval kimentem, és 39 kiló 80 deka voltam Debrecenbe, a cédulába. De mivel én haza kerültem, apám 1 hónapig élt, anyám beleőrült, sose fogadott el gyermekének. Édesanyám, az a drága jó elborult az agya, és mindig azt mondta, hogy én egy jó tevője vagyok az ő kislánya Szibériában.
utolsó percig. És a halála előtt visszajött egy órára az emlékezete. Ez is egy csodálatos dolog. Azok a szerencsések, akik hazatérhetek ebből a borzalmas világból, azok is lelkükben, testükben megnyomorítva érkeztek haza. Nagyon sokan elmondják, rengetegen leírták, elmondták, hogy kinn a Szovjetunióban, vagy a Máramarosszigeti átmeneti táborban, vagy éppen a debreceni táborban azt mondták nekik, hogy ha erről beszélni mennek, ami kint volt, akkor visszaviszik őket. Sőt, voltak, akinek azt mondták, hogy a családjukkal együtt viszik őket vissza a szovjetunió lágerekbe. Tehát erről nem szabad beszélni, vagy csak szépet, csak jót. Még a munkatársaimnak se szabad volt elmondani, akikkel együtt dolgoztam. Az ávausok nagyon megfenyegettek bennünket akkor. Könnyen oda kerülhetünk vissza, ha ezt mink elmondjuk. Hát annyit mondták, hogyha mindenki tudja, hogyha hazaér, mihez tartsa magát, itt nem provokálunk senkit, se nem mesélünk. Oroszország, itt meg ilyen van Magyarországon, és ehhez kell tartani magunkat. Ennyit mondtak. Nem szabad volt azt mondani, semmi, mindenről jó volt. Sőt, üdülni voltunk, aztán arra akartak rávenni, hogy üdülni voltunk mi. Belefolytották az emberekbe a múltat. Tehát valóban, ahogy mondták, a múltat végképp eltörölni, tehát csak ami történt, az el kell törölni, és egy hamisított, hazug történelmet tanítottak az embereknek meg. A mai napig a történelemkönyvekből hiányoznak ezek a részek, köztudatból hiányzik mindez. Tehát generációk nőttek föl ennek az ismerete nélkül, hiszen erről nem lehetett beszélni. A későbbiek során, például az önéletrajzban, hát ugye le kellett írni, hogy hol volt, mit írtak le, hogy 1945 és 45 között a Szovjetunióban építettem a szocializmust, vagy a Szovjetunióban dolgoztam. Hát azt nem lehetett leírni, hogy a dicsőséges felszólító vörös hadsereg kényszerrel elhúzott a Szovjetuniót. Tehát ilyet nem lehetett leírni, főleg a Rákosi korszakban nem lehetett, de később se lehetett ilyet leírni, ugye. Még a puha diktatúra Kádár korszak, még a végén se lehetett ilyet leírni. Egy félelem légkör vett őket körül. Annyira beléjük oltották a félelmet, egyébként ők érezték bűnösnek magukat. Tehát az volt a döbbenetes, hogy ártatlanul, ítélet nélkül elhurcolják őket, és utána még őket fasisztázzák le. Ez egy életen keresztül végig kísérte őket, és az a szomorú, hogy nagyon sokan, a legtöbben nemhogy kártérítés, de még erkölcsi feloldozásra kaptak, hogy ők nem bűnösök voltak, hanem ártatlan elhurcolt emberek. Egy seb akkor gyógyul be, ha kitisztítják. Tehát ahhoz pedig azt kell, hogy beszéljünk róla, hogy kibeszéljük, és akkor valahogy helyre kerülnek a dolgok, és megnyugszanak a lelkek is. Szenvedés volt. Nagyon jó kiszúrtak velünk, hogy elvittek bennünket. Ártatlanul. Nem voltunk mink bűnösök. Ezt mindet gyerekfejjel végigcsinálni. És végigcsináltam. Ma már úgy tekintek rá, így ha beszélgetünk róla, itt van, ott vagyok. De valahogy sokszor azt mondom, hogy nem is igaz, talán nem is igaz, hogy ez volt. Nem létezik, hogy az mind meg lehetett tenni, amit megtettem. Nincs olyan nép a Kárpát-medencében, amely a kommunista diktatúrától ne kapta volna meg azt a pofont, amely részben a megsemmisítéshez is vezetett. Több mint 100 millióra teszik a kommunizmus áldozatai széles egy világon. Tehát ezt az ideológiát nem lehet éltetni, ennek sorompót kell, szellemi sorompót kell kialakítani, mégpedig úgy nyugaton, mint keleten. Ha a nagyapáink kibírták, harcoltak, meghaltak a magyarságért,
a tisztességes magyar életmód biztosításáért, akkor mi is folytatni fogjuk ezt a harcot a magunk módján.